Valamikor a napokban szembe jött velem egy elég érdekes történet, amit én már korábbról is ismertem, és a kommenteket olvasgatva arra jutottam, hogy ha eddig nem is csináltam erről a témáról videót, és nem is beszéltem róla, akkor most már muszáj lesz. És még hogyha nem is öntök tiszta vizet a pohárba, de legalább elmondom az én saját véleményemet, és mindenki azt gondol Grebennikov profról, a továbbiakban csak Grebennikov professzorról, amit csak szeretne. Mivel egy elég összetett történetről van szó, antigravitáció, statikus elektromosság, üreges szerkezethatás, méhek, üregek, rovarok, ezért megpróbálom ezt így összezsugorítani, és érthető módon, a magam módján, a magam amatőr módján átadni nektek. A könnyebb érthetőség kedvéért nagyon lebutítom majd a témát, azért, hogy könnyen fogyasztható legyen, és hogyha bárkit érdekel a téma minden egyes részlete, az úgyis utána tud nézni a neten. Ez csak egy ilyen átfogó, egy ilyen bemutató videó lesz. És hogy kiről is lesz szó. Ebben a videóban amatőr szinten ismertetem Viktor Grebennikov antigravitációs szerkezetét. Ki is volt az a Viktor Grebennikov, mit csinált, mivel foglalkozott, és hogy jött rá arra, hogy egyes rovarok páncéljai mögött egy rejtélyes erő rejtőzik. Először is, és kivételesen most nem Grebennikov életével szeretnék foglalkozni, mert ez esetben szerintem elhanyagolható, hogy mikor és hol született, és az meg pláne, hogy milyen volt a gyerekkora. Térjünk is rá rögtön magára a lényegre, magára a videón korrigójára, az antigravitációs eszközre. A történet úgy kezdődik, és annak érdekében, hogy megértsük, hogy ezen szerkezet aljához miért voltak elhalt rovarpáncélok ragasztva, először értenünk kell magát Viktort és a felfedezését. Viktor személyében egy orosz tudósról beszélünk, aki az egyik nap csak sétálgatott, pihengetett az orosz sztyeppén, majd egyszer csak valami furcsa történt. Észrevette, hogy a sztyeppén, és azt nem lehet tudni pontosan, hogy hol, és ezen a képen nem azt a tavat látjátok, amit Viktor is leír a beszámolójában, viszont ez a képen látható tó is egy sóstó, szintén az orosz sztyeppén. A lényeg, hogy Grebennikov volt egy sóstó mellett, egy pontban szokatlanul furcsa érzést tölti el. Savanyú ízt érez a szájában, és úgy érzi, mintha az egyik pillanatról a másikra megváltozna a testsúlya. Viktornak ekkor még fogalma sincs arról, hogy honnan ered ez az erő, és azt hiszi, hogy biztos csak a tó bocsájt ki magából valamilyen gázt, aminek halucinogén hatása van. De több év után rájön, hogy tévedett. Mert az az érzés, amit ő a tó mellett egy adott pontban érzett, az nem a gázoktól, hanem a méhektől eredeztethető. Grebennikov szerint egyes méhek és egyes méhek fészkei egy olyan erőt bocsájtanak ki magukból, amit ő egészen pontosan üreges szerkezeti hatásnak nevezett el. Ezt az erőt nem lehet csak úgy kimutatni, se hőmérővel, se ultrahanggal, se elektromágneses mérővel, semmivel. Magyarul Viktor azt állítja, hogy felfedezett egy olyan erőt a méhek kaptáraiban, amit a mai tudomány még mindig nem ismer. És ami érdekes, hogy Viktor még a halálos ágyán is arra kérte a tudósokat és a barátait, hogy fogadják el, és írják bele a tudományba, a nagy könyvekbe, hogy az üreges szerkezet hatás az létezik, és Viktor Grebennikovnak köszönhető a felfedezése. Azonban Viktor bánatára ezt senki sem akarta megtenni. Egyetlen egy tudós sem foglalkozott Grebennikov kísérleteivel, és hamarosan elmondom, hogy miért, de előtte beszéljünk magáról a kísérletről, és persze magáról a szerkezetről. A szerkezet egyik része, a felső része úgy néz ki, mint egy roller felső része, azonban az alsó rész már nem két kereken, hanem csupán egy négyzet alakú fatáblán áll. És majdnem azt mondtam, hogy gurul, de ez a szerkezet nem gurul, hanem inkább lebeg. Legalábbis Grebennikov szerint, és a könyvében az alábbi képekkel bizonyítja a szerkezetének a működését. Ezen kívül hozzáteszi még, hogy igenis kipróbálta a szerkezetet, és nem csak pár centimétert sikerült vele emelkedni, hanem elég sokat sikerült vele repülni, több kilométert, és amin igazán megragadt a szemem, miközben olvastam Grebennikov szavait, hogy azt mondja, hogy szerinte az utazásai során nem csak a térben utazott ezzel a kis szerkezettel, hanem az időben is.
Nem csak arról van szó, hogy elrepült vele a szomszéd faluba, hanem arról is, hogy a szomszéd faluban már pár nappal többet írtak. Vagyis az eszköz nem csak járműként, hanem vehetjük úgy is, kicsit elnagyítva, hogy időgépként is funkcionált. Persze Grebennyikov hozzáteszi, hogy ezt ő sem állítja teljes mértékben, és ez nem biztos, hogy így van, de az ilyen repülések során, az ilyen repülések alkalmával mindig megbolondult az órája, és úgy érezte, mintha az időjárás is gyorsabban változna körülötte. Apropó megbolondulás. A kísérletet Viktor dokumentálni akarta. Szerette volna megörökíteni az utókornak a kísérletei eredményét. Szerette volna bebizonyítani, hogy az üreges szerkezet hatás az igenis létezik. Azonban ezeket a kísérleteket a kamera megbolondulása miatt sosem tudta filmre venni. Amint felszállt az eszközzel, abban a pillanatban, mintha a kamera felmondta volna a szolgálatot, és nem lehetett vele még egyetlen egy képet sem kattintani. Viktor sem értette az anomália miértjét, és hogy a felfedezett erő milyen hatással is van a kamerára, de azt írja, hogy a heuréka mámorától ez egy idő után már nem is érdekelte. Grebennyikov annyira el volt foglalva az eszközével, hogy a dokumentációt már nem is tartotta egy idő után fontosnak. Tökéletesíteni szerette volna az eszközt, mert a leszállás az elég nehézkes volt vele, valamint a megbízhatósága sem volt a csúcson, ezért szerette volna még tökéletesíteni, kiküszöbölni a hibáit. Majd kiállni a nagy világ elé, hogy nézzétek emberek, ez egy antigravitációs jármű. Nincs szükségetek többé semmilyen energiára, csak ráálltok erre a szerkezetre, és oda mentek, ahová csak akartok. Igen, ez itt szép és jó. Viszont van néhány buktató is, amit szeretnék most ismertetni veletek. Először is Grebennyikov felfedezett erőt, tudjátok, amiről már korábban beszéltem, az üreges szerkezet hatást, a könyvében egyes bárki számára otthon elvégezhető kísérletekkel bizonyítja. Azt írja, hogy ha nem hiszed le a könyvében leírtakat, akkor nyugodtan próbáld ki ezeket a kísérleteket otthon, és te is látni fogod, hogy az üreges szerkezet hatás az igenis létezik. Egyszerű, bárki számára nyilvánvaló példák, mégsem érti, hogy miért nem hisznek neki a tudósok. Néhány ilyen példa a könyvéből: lógassunk fel egy szívószából készített piramist, várjuk, amíg a piramis abba hagyja a forgást, majd a kezünkkel képezzünk egy csövet, és azt látjuk majd, hogy a fellógatott piramis magától forogni kezd. Ez a már sokat említett mező elméletileg lecsökkenti a talajbaktériumok szaporodását, valamint a búza csírázását is lassítja. Az órák az üreges szerkezeti mezőben lelassulnak vagy felgyorsulnak, ez nem egyértelmű Grebennyikov szavaiból, egyszer azt mondja, hogy lelassulnak, egyszer azt, hogy gyorsulnak. És talán erről még nem is beszéltem, vagy lehet, hogy eddig nem volt egyértelmű, de nem hiába hívja Viktor ezt a mezőt üreges szerkezet mezőnek. Ez szó szerint ezt akarja, mint ami a nevében is benne van, üreges szerkezet mező. Ilyet legegyszerűbben úgy tudsz létrehozni otthon, hogy tojástartókat ragasztasz össze, és a tojástartók összeillesztése miatt üregek alakulnak ki, olyan lesz az egymásra helyezett tojástartók összessége, mint egy méhkaptár. Így már is létrehoztál egy üreges szerkezet mezőt. Grebennyikov szerint, ha egy ilyen tojástartókból épített mezőt bárkinek a feje fölé helyezünk, akkor az a valaki nagyon furcsa dolgokat kezd majd el tapasztalni. Lelassul, vagy épp felgyorsul majd számára az idő, lehet, hogy halucinálni is fog, pont úgy, mint ahogy maga Grebennyikov is a sóstó partján. Nem mennék bele részletesebben az egyéb kísérletekbe, mert egyrészt nem mindegyikhez van illusztráció, de ez is egy ilyen példa, amit most láttok. Egy kaszára kell ráhelyezni két ceruzát, és ha az egyiket a másikhoz toljuk, akkor elkezdik taszítani egymást. Grebennyikov ezekkel a kísérletekkel próbálja bizonyítani, hogy neki már pedig igenis igaza van, és az üreges szerkezet mező az igenis létezik. Ebben a videóban is megpróbálják létrehozni ezt a mezőt, üreges kartondobozokkal, lőszerekkel, mindenfajta üreges dologgal, megpróbálja még bogárpáncélokkal is irányítani a mezőt, stb. És nem tudom, hogy most lőjem-e le a poént, vagy később, de nekem ez úgy bűzlik, hogy messziről érzem a kutatások szagát. És Isten nyugosztalja 2001-ben elhunyt Viktor Grebennyikovot,
de sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy hülyeségek hátán. És hogy hol is kezdjem? Kezdjük azzal, hogy nagyon sokáig azt hittük, hogy egyéb rovarok, méhek nem is repülhetnének, mert a testükhöz viszonyítva olyan kicsi a szárnyuk, hogy szinte lehetetlen ezekkel a kis szárnyakkal elég felhajtóerőt produkálni a repüléshez. Voltak, akik egy időben azzal magyarázták ezen rovarok repülését, hogy biztos valami antigravitációs hatás van a háttérben, mert lehetetlen ilyen kis szárnyakkal ilyen mértékű felhajtóerőt produkálni. Idővel azonban rájöttünk, hogy ez igenis lehetséges, és el is neveztük ezt a jelenséget Postmate paradoxonnak. A Postmate paradoxonra talán még a kolibri is nagyon jó példa lehet. A kolibriről sem tudtuk nagyon sokáig elképzelni, hogy a fenébe tud egy helyben maradni repülés közben. De a kameratechnológia fejlődésével hál' Istennek erre is sikerült rájönni, ugyanis a kolibri nem csak előre és hátra vagy felé is le tudja mozgatni a szárnyait, hanem minden irányba. A kolibri ezért is képes egy helyben maradni nektárszívás közben. Na de ne kanyarodjunk el ennyire a témától, vissza a lényegre. Ugye Grebennyikov még azt is mondta, hogy a rovarok páncéljai valamilyen antigravitációs funkcióval rendelkeznek, mert vannak szárnyak vagy páncélok, amelyek taszítják egymást. Most ebben a videóban is valami hasonlót láthatunk. Ebben a videóban kimondottan Grebennyikov szavait szerették volna megcáfolni vagy épp igazolni, és mint az látszik, valakinek sikerült is igazolnia Grebennyikov antigravitációs elméletét. De csak látszatra. E videó leírásában szerepel egy link, amire hogyha rákattintunk, akkor láthatjuk, hogy az előbb bemutatott videó csupán a nézettséghajhászat egyik terméke. Nem. A páncélok nem képesek lebegni egymáson, nincs szó semmilyen antigravitációs hatásról, csupán egy kamu videóról. Viszont mivel a páncélok kitint tartalmaznak, így való igaz, hogy a statikus elektromosság igenis hatással van rájuk, és ebben a kísérletben is ezt igazolják. Vagyis, nincs szó antigravitációról, viszont statikus elektromosságról már igen. És a kettő egyáltalán nem összekeverendő. Igen, az antigravitáció is egy láthatatlan erő, pont úgy, mint a statikus elektromosság, de a kettő egyáltalán nem ugyanaz. Csak is azt nevezzük antigravitációs erőnek, ami semmi mással. Gondolok itt az elektromosságra, a mágnesességre, a súlytalanságra, szóval nem nevezhető antigravitációnak semmi, amíg az a valami egy már ismert dologgal is azonosítható, megmagyarázható. Példa, az űrben sincs semmilyen antigravitáció, ott súlytalanság van. A japáni mágnesvasút sem antigravitációval lebeg a síneken, hanem a mágnesek taszító erejétől. Az antigravitáció az létezik. Bár ezt még nem sikerült kimutatnunk semmilyen eszközzel, ez csupán egy elméleti kérdés, mert hogyha van valamiből pozitív, akkor abból negatív is van. Anyag, antianyag, gravitáció, antigravitáció, stb. Nem megyek jobban bele a fizikába, nem vagyok szakértő, és tudós sem vagyok, viszont az antigravitáció az elméletileg létezik. Csak még nem sikerült találnunk, nem sikerült ezt megmérnünk. És személy szerint az az érzésem van Grebennyikóval kapcsolatban, hogy olyan, mintha nem ismerte volna az elektromosság vagy a mágnesesség működését, és úgy alapból a fogalmát sem. Olyan, mintha Grebennyikov összekeverte volna ezt a két dolgot, az antigravitációt és a mágnesességet. De az is lehet, hogy pontosan tudta, hogy mit beszél. Csak valahogy be akart kerülni a történelembe, és úgy gondolta, hogyha kitalál valamit, amit még senki más korábban, akkor arra nagyon jó esélye van. Grebennyikov és társai soha nem mondtak semmi konkrétumot. Amikor valaki azt kérdezte tőlük, hogy oké, elhisszük, igazoljátok, hogy tényleg sikerült repülni az antigravitációs szerkezettel, vagy ha nem is igazoljátok a szemünk láttára, akkor mondjátok el, hogy mit és hogy csináltatok. Adjatok meg pontos paramétereket, és ha ti nem, akkor majd mi rekonstruáljuk a kísérletet. És itt van a nagy bibi. Grebennyikov soha nem árult el semmi konkrétumot a kísérleteiről, soha nem engedte, hogy más tudósok is jelen legyenek a kísérleteknél, cserébe csak azt mondta, hogy hát
Hát én megpróbáltam felvenni a kamerával, de az nem működött. Higgyetek nekem, így volt. Repültem a szerkezettel. Bizonyítani nem tudom, de kérlek higgyétek el nekem. Még a halálos ágyán is 2001-ben azt kérte, hogy azt szeretné, és az lenne az ő utolsó nagy kívánsága, hogy a neve bekerüljön a történelemkönyvekbe, mint az üreges szerkezeti mező feltalálója. És ekkor már nagyon sok embernek megesett rajta a szíve, és azt mondták neki, hogy rendben, azzal a feltétellel, hogyha megmutatja a szerkezetet, elárulja, hogy hová rejtette, és elárulja azt, hogy melyik rovar volt az, amely ilyen nagy erővel rendelkezett. A professzor viszont elutasította ezeket a megkereséseket, és továbbra sem volt hajlandó elárulni semmit. Még azt sem mondta el, hogy melyik rovarról van szó, azt sem mondta el, hogy melyik rovar az, amelyik szárnya antigravitációs mezővel rendelkezik. Cserébe viszont azt mondta, hogy azért nem árulja el, hogy melyik rovarról van szó, mert biztos benne, hogy akkor az emberiség azonnal kiírtaná ezt a rovart. De amikor csak azt kérték Viktortól, hogy oké, nem kell elárulni a bogár nevét, meg hogy hol található, csak küldje el postán a rovar szárnyát, hogy bizonyosságot nyerjen az elmélete. De erre is csak az volt a válasza, hogy nem, ő továbbra sem hajlandó elárulni semmi többet. Él Oroszországban több ezer rovarfajta, találjátok meg, hogyha érdekel benneteket. De azért, hogyha lehet, akkor ne felejtjétek, hogy én voltam az, aki feltalálta az üreges szerkezeti hatást. Én úgy látom, hogy Viktor egy nagyon összeszedett dolog mögé bújt, és az emberek naivitásából próbált építkezni, valamint abból, hogy egyes kísérletei való igaz, hogy a statikus elektromossággal rekonstruálhatóak. Lehet, hogy úgy gondolta, hogy úgysem kell az embereknek, a nyilvánosságnak ennél több. Elmondom, hogy van egy bogár, amelynek szárnyai antigravitációsak, maguktól mozognak, mutatok majd egy-két ilyen egyszerű kísérletet, és ők majd úgyis elhiszik. A közvélemény úgyis elhiszi, sőt, nem csak elhiszi, hanem lehet, hogy nyomást gyakorolnak majd a tudósokra, és talán bekerül a nevem a tudományos könyvekbe, így legalább lehet, hogy úgy halok majd meg, hogy az életem nem volt teljesen értelmetlen. Igaz, hogy én sem vagyok egy tudós, de csak úgy lehet bármit is kijelenteni, hogy arról nem csak szóbeszéd és néhány papír, hanem kézzelfogható bizonyíték is van. És nem azért nem sikerült megtalálni Viktor repülő platformját, mert Viktort elnyomta a háttérhatalom, hanem azért, mert Viktor még a halálos ágyán sem volt hajlandó elárulni semmit a kísérletei hátteréről, utolsó napjaiban is csak homályos kijelentések hagyták el a száját, és ő csak kötötte a zebet a karóhoz, be akart kerülni a történelembe, ami végül vehetjük úgy is, hogy sikerült is, de szerintem nem úgy, ahogy ő szerette volna, mert ha most rákeresünk Grebennyikov nevére az interneten, akkor azt látjuk majd, hogy a nevéhez már szinte hozzáragadt a csaló szó, mert sokkal többször olvassuk majd a szélhámos szót a Viktorral kapcsolatos cikkekben, mint az, hogy bármilyen mód elősegítette volna, vagy bármilyen módon hozzájárult volna a tudomány fejlődéséhez. Amikor Viktor halála után többen is elkezdték zaklatni Szergejt, Viktor fiát azzal, hogy na most már, hogy apád meghalt, őszinte részvétünk, de azért most már elárulhatod, hogy hol van az a titkos platform, az antigravitációs platform. Most már nem kell titkolózni, nyugodtan mondd el, hogy hová rejtette azt apád. És erre csak az volt Szergej válasza, hogy ő sem tudja. És hogy az apja biztos valahol elásta, vagy szétzúzta. Ezt képzeljük csak el. Be akarsz kerülni a történelembe, csinálsz valami forradalmit, de eldugod azt mindenki elől, és senkinek meg sem mutatod, miközben arra vársz, hogy elismerjenek. És hogyha nem ismernek el, akkor fel, hogy háborodva. Hogy mi az, hogy nem ismernek el. Miközben te senkinek nem árulod el, hogy hol van. Nem akarom illetni a szemét semmilyen jelzővel, és személyeket, és a sztorit sem, de Viktor tényleg mondott olyan dolgokat, amelyek már tényleg túllőttek egy bizonyos határon. Mondott valami olyasmit is, hogy amikor az antigravitáció szerkezettel repült ott körbe-körbe a sztyeppén a falvak körül, akkor a lakosok másnap ufókról számoltak be. És ebből ő azt vonta le, hogy a szerkezetet biztos kívülről valami olyan erő veszi körbe, ami úgy néz ki, mint egy csészaj. Belülről ő azt nem látta, de kívülről, hogyha távolról
ránéztek mások, akkor biztos úgy látták őt, mint egy csészaj, és biztos valami burok veszik körbe ezt a szerkezetet. De mindegy is. Ha bárkit érdekel, akkor nyugodtan olvassatok utána, nagyon sok anyag lehető fel ebben a témában a neten, magyarul, angolul, utána lehet olvasni. Nekem ennyi bőven elég volt. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, további szép napot, estét kívánok mindenkinek. Sziasztok!